A vezető nélküli anyagmozgató rendszerek fejlesztésében és megvalósításában kiemelkedő szerepe van a Wagner cégnek. A Wagner cég jelentős fejlesztési munkát végez, és nevéhez fűződik több részegység, berendezés megvalósítása, amelyek természetesen kielégítik a vezető nélküli anyagmozgató rendszerekkel szemben támasztott magas technológiai és technikai feltételeket. A berendezések felépítése lehetővé teszi a speciális technológiai igények optimális kielégítését is. A nagy mennyiségű áruk egyidejű szállításához alkalmazzák a vontató targoncákat, amelyek villaszerkezettel kiegészítve alkalmasak a rakományok kézi, illetve automatikus felvételére. A gyűjtőszállítások szervezése a különböző technológiai idők miatt nehéz, ezért a vontató targoncákból és pótkocsikból álló szerelvényeket alkalmaznak. Az ilyen szerelvényekkel a napai termelési programok és az igények kielégíthetők. A vontatmányok kézzel is összeállíthatók. A szerelvények összeállítását követően a vészlátó kapcsoló kioldható, és a vezető nélküli targonca a feladat elvégzésre beprogramozható. Magasabb automatizálási szint esetén a vontatmányok automatikusan kapcsolódnak össze. A targonca a program szerint előre menetben éri el a kiszolgáló helyeket, és a leágazáson keresztül hátra menetben tároló pályaszakaszra állítja a vontatmányt. A vezető nélküli targoncák a technológiai igényeknek megfelelően biztosítani tudják a gyártóberendezések, a rakományképzőgépek tökéletes együttműködését. Ebben az ásványvíz palackozó üzemben a vezető nélküli anyagmozgatási technológiai rendszer az automatizált termelési és gyártási rendszernek szerves része. Az üres rakományképző eszközök felvétele automatikus. A gyűjtőkartonokba csomagolt ásványvizes üvegeket az egységrakományképző gépek automatikusan helyezik rá a rakodólapokra. Az összeállított rakományokra a csomagológép automatikusan egy fólia sapkát helyez el. Az egységrakomány ezt követően a zsugor alagúton keresztül halad, és az alagútban a fóliát a rakományra zsugorítja. A zsugorfólia rögzíti a rakományt, és egyben megvédi az időjárási viszontagságoktól. A szerelvény egymást követően áthalad a zsugorfóliázó berendezésen, és a rakományok rögzítése megtörténik. Természetesen hasonló megoldás lehetséges más technológiai berendezések esetén is. A rakományok tetszőleges sorrendben kapcsolódnak össze és haladnak be a csarnokba. A szállítási útvonalak kereszteződésénél a biztonsági előírásoknak megfelelően az indumat vezető nélküli targonca szabad utat kap, míg a keresztező szállítási útvonalak jelzőberendezése tilos jelzést mutat. Az indumat vezető nélküli targoncák természetesen az emelkedőn, illetve lejtőn is tudnak közlekedni, azonban ilyen esetekben a targoncát egy speciális generátorfékkel szerelik fel, amely lehetővé teszi a mikrosebességgel való haladást. Az egyedi szállítási feladatok ellátására a Wagner cég széles gyártmányválasztékot kínál. Az ajánlott berendezések az automatizálási szinttől függően a rakományokat kézi vagy automata üzemmódban veszik fel és adják át.
A rakomány átadás legegyszerűbb formája a kézi vezérlésű fel, illetve leadás, ez az automatizálás legalacsonyabb szintje. A kezelő a berendezést közvetlenül tudja programozni, így a diszpécser határozza meg, hogy a rakományt hová kell irányítani, illetve honnan kell a rakományt továbbítani. Természetesen a berendezések automatizálási szintje tovább növelhető szabad programozással. Ilyenkor a targoncára egy úgynevezett fedélzeti számítógépet helyeznek el, amely a megadott program szerint irányítja a berendezést. Az automatizálás ezen a szinten egy sor jelentős előnyt biztosít. A rakományfelvételt követően az útvonal optimalizálást a berendezés önállóan elvégzi, a kezelő az útvonal kijelölést segítheti azzal, hogy bizonyos célállomásokat előre kizár a programból. A programozási hiba az előreprogramozás során meghatározott feltételek és prioritások érvényesülése miatt kizárt. A targonca a program szerint halad a cél felé, a kialakított átadóhelyeken a rakományt talajszinten helyezi el. A feladat befejeztével a cél programot a berendezés törli. Targonca visszatérve a főútvonalra a fedélzeti számítógéptől egy újabb feladatot kap. Egy 2,5 tonna tömegű dízelmotor mozgatása és átadása, illetve a szállítóberendezések kapcsolata precíziós pontosságot kíván. Jelen esetben az átadás egy nehéz szállítópályáról történik. A rendszer bevezetésének előfeltétele volt a berendezések lassú, biztonságos mozgásának megteremtése, a szállítási útvonalakon elhelyezkedő ajtók automatikus működtetése és a szűk szállítási útvonalak miatt a fordulékonyság biztosítása. Hogy milyen komplex feladat egy nagy tömegű és átmérőjű tekercs mozgatásának emelésének megoldása, ezt mutatja be a következő példa. A terpesztargonca hidraulikusan állítható speciális villaszerkezetével felveszi a rakományt és a szállítókocsira helyezi. A villákon elhelyezett szenzoros érzékelők érzékelik a tekercs átmérőjét, és ennek megfelelően állítják be a villatávolságot. A targonca a rakományt felveszi, és a program szerinti következő állomáshoz szállítja. Berendezés előnye a kis fordulási sugár, amely a szűk helyen is biztosítja a feladat pontos elvégzését. A vezető nélküli szállítási rendszerek bevezetése megkívánja a termelési és raktározási folyamatok teljes körű automatizálását. A magas emelésű targoncával előkészített egységrakományt egy 3 oldalra fordítható teherfelvevő szerkezettel ellátott targonca szállítja tovább. Targonca a pontos beállást követően az előre beprogramozott villamozgást megkezdi. A szállítóberendezés méreteinek optimális kialakítása mellett lehetőség van arra is, hogy a rakománykontúr a targonca befoglaló méretein belül kerüljön.
Rakományt 3 oldalról lehet kezelni, illetve a magasság a program szerint állítható. A berendezés útvonalvezetése optimális, mivel a rakományleadás, illetve a felvétel az útvonalra merőleges irányban történhet. Pontos, pozícionált rakomány elhelyezés meghatározó, és a rakomány további kezelésénél a berendezés a rakományt felveszi, és újabb szállítási feladatra készen áll. A berendezés alacsony építése biztosítja a teher problémamentes felvételét. A védőkengyel jól megválasztott méretei megakadályozzák az érzékeny bútorok károsodását. A magas raktárba való betárolás előtt a rakományok egy tömeg és méretellenőrző ponton haladnak keresztül, a magas raktár keskeny folyosójába való haladáskor a védőkengyel visszahúzódik. A betárolást követően a védőkengyel ismét eredeti állapotát veszi fel. A targonca hátramenetben veszi fel a rakományt. Az emelőberendezés segítségével a rakomány felvétele talajszintről történik, míg az átadás különböző magasságú helyekre lehetséges. A padló alatti vonszolópálya nyomvonalával való találkozáskor az ütközések elkerülése véget a vezető nélküli targoncának az áthaladáshoz elsőbbséget kell biztosítani.
targonca hátramenetben az egységrakományt talajszinten a kijelölt átadó helyre helyezi. A berendezések összekapcsolására is alkalmas a vezető nélküli anyagmozgatási rendszer. Ebben a gyártóüzemben a termelés hatékonysága egy automatizált magasemelési targoncával kiszolgált magasraktár és az azt kiegészítő vezető nélküli anyagmozgatási rendszer együttműködésén alapszik. A rakományfelvétel automatikus. A rakomány méret ellenőrzése, illetve annak biztosítása az úgynevezett védőkengyellel történik. Az átadási helyre való haladáskor a pozícionáló tüskék a védőkengyelt behúzzák. Az emelőasztal leeresztésével a rakomány az átadó asztalra kerül. A szállítási irány ennél a berendezésnél nincs meghatározva, a targonca előre és hátra is azonos sebességgel képes haladni, és mindkét irányban a haladás biztonságos. A targonca a gyártóberendezés fénysorompós helymeghatározó berendezése alapján beáll, és mint a magas raktár esetén is oldalról veszi fel a rakományt, majd azt az ütemraktárba szállítja. A két műszakos üzem miatt a berendezések csereakkumulátorral működnek. Az akkumulátorok lemerülését megelőzően a targonca automatikusan a szállítási útvonalról kiáll, és a központi töltőállomáshoz megy. Ez a berendezés két automatikusan működtethető görgős pályával van felszerelve, hogy az egymást követő rakományfelvétel, illetve leadás problémamentesen legyen megoldható. Az átadóhely egy fordító asztallal van kiegészítve, amely lehetővé teszi az egységrakományok későbbi kezelésének megfelelő pozícióba történő beállítását.
csomagológépeknél a targonca fotocellás berendezésével pontosan az átadó helyre áll, és egymást követően az egységrakományokat átveszi. A vezető nélküli targoncák nem csak a szállítási feladatokhoz alkalmazhatók, hanem egyben mobil munkahelyenként is szolgálnak. A hagyományos szerelési technológián alapszik a gépkocsi karosszéria elemek hegesztése. A munka befejeztével a szerelő a következő targoncát hívja le. A hajtómű összeállításához a motor konvejorpályán érkezik, a vezető nélküli targonca átveszi és tovább szállítja. A targonca az alkatrész feladó helyre érkezik, ahol a szereléshez szükséges részegységeket a targoncára helyezik, majd a targonca egy várakozópályára, illetve a szerelő sorra kerül. A szerelők innen hívják le a targoncákat a munkahelyekre, és fejezik be a hajtóművek összeszerelését. A targonca emelőasztalának magassága az előre beprogramozott optimális szerelési magassághoz igazodik. A szerelés befejezően a targonca egy ellenőrző ponton keresztül a technológiai sor elejére megy, és újabb feladatra készen áll. Jelen esetben a szerelősor és a szállítóberendezések irányításának összhangja biztosítja a technológiai rendszer sikerét. A vezető nélküli anyagmozgatási rendszer irányítása közvetlenül a termelési folyamathoz igazodik, a szerelési technológia ütemének megfelelően a targoncát vagy az ütemraktárba, vagy közvetlenül a munkahelyekre irányíthatók. A vezető nélküli anyagmozgatási rendszer a gyártósor, a tartalékraktár és a végszerelete rugalmas kapcsolatát biztosítja. Technológiai szerelési ütemidő különbözősége miatt a berendezések egyedi irányítása a legjobb megoldás, mert a technológia határozza meg, hogy a targonca mennyi időt tölt el a munkahelyen, illetve az ütemraktárban. Szerelés befejezően a dolgozó a következő targoncát hívja.
összeszerelést követően a kész gépkocsik az ellenőrző sorra kerülnek, míg a vezető nélküli targoncák a szerelősor elejére haladnak az újabb feladat elvégzésére. A hajtóművek szerelése ebben az üzemben mozgó szerelőhelyeken történik. Az indumat targoncára a láncos emelővel helyezik el a motorblokkokat, és a targonca automatikusan a motorszerelő sor elejére áll. A hajtómű szerelését befejezően a targoncát kézzel indítják el, és a targonca a következő szabad munkahelyre áll be, ahol a még szükséges munkálatokat elvégzik. A 450 kg teherbírású, korszerű konstrukciójú targoncák önsúlya csupán 340 kg. A két műszakos üzem miatt a targoncák akkumulátorainak töltése a szerelőhelyeken kiépített csatlakozásokon történik. Komplett hajtóműveket a szerelést követően kézi emelővel emelik le a targoncáról, és az üres indumat a technológiai sor elejére áll be. A rugalmas gyártórendszerek egyre fontosabb szerepet kapnak a számjegyvezérlési megmunkáló központok kiszolgálásánál. Ezt a kapcsolatot mutatják be a következő példák is. Ebben az esetben az NC vezérlésű szerszámgép mellett a padozaton elhelyezett irányító tüskék biztosítják az indumat targoncák pontos beállását. A targonca emelőasztala automatikusan az irányító tüske beállását követően a megfelelő átadási szintet foglalja el. A munkadarab átadása a láncos átadóval történik. Program szerint a targonca egy feladóhellyel hátrább megy, és a következő kész munkadarabot felveszi.
Ezzel a szállítási rendszerrel a szerszámgépek kihasználása növelhető, és 3 műszakban is biztosítható a folyamatos termelés. Gyártócella a rakományt képző helyéről a targonca automatikusan veszi fel az előkészített rakományt, és a program szerint a következő megmunkáló helyre szállítja. Pozícionáló berendezés ebben az esetben a számjegyvezérlésű szerszámgép átadó szerkezetén helyezkedik el. Ez a megoldás jobb helykihasználást biztosít, mivel a pozícionáló berendezés nem foglalja el a csarnok padozatát, és lehetővé teszi más szállítási útvonalak kiépítését is. Ez itt egy számítógépes irányítású magas raktár. A magas emelésű raktári targonca kezelője az elvégzendő feladatokat a targoncára szerelt kijelző berendezésen keresztül kapja. A betárolásra előkészített egységrakományt a targonca felveszi, és a lyukkártyán lévő információk a képernyőn megjelennek, mely alapján a targonca a betárolási helyet felkeresi, és a rakományt az állványmezőben elhelyezi. Hasonló módon történik az állványból való rakomány kitárolás is. A targonca többdimenziós mozgása, a haladással egyidejű emelés és villafordítás a kihasználást növeli. Az állványfolyosó végén a targonca a rakományt oldalra elhelyezi, és újabb feladat elvégzésére készen áll. A raktár irányítását végző számítógép a beérkezett rendeléseket feldolgozza, és a raktári helynyilvántartás alapján kigyűjtő listát készít. A komissiózó raktárban a számítógépes kigyűjtő listák közvetlenül a targoncára szerelt képernyőn jelennek meg.
tárolási feladat elvégzését a targonca kezelő jelzi, majd azt követően a képernyőn újabb betárolási feladat jelenik meg. Magas raktár kiszolgálása, azaz a rakományok be-, illetve kitárolása elfordítható villás komissiózott targoncákkal történik. A targoncák egyszerre több állványfolyosót is kiszolgálnak, ezért biztosítani kell az átálláshoz szükséges műszaki feltételeket. Azzal, hogy a kezelő a rakománnyal együtt utazik, a pontos be-, illetve kitárolás biztosítható. A rakomány oldalról való felvételét elősegíti, hogy a dolgozó a kezelő kosárból jól kilát. Targonca működését a sárga villogó jelzés mutatja. Teleszkópvillával felszerelt komissiózó targonca kezelője a pontos beállást kézi vezérléssel irányíthatja, illetve korrigálhatja. A tárolási feladat elvégzését követően a kezelő kényelmesen, ülve irányíthatja a targoncát vissza a tárolási ciklus elejére. Teleszkópvilla működtetésével a rakományt a targonca felveszi és a komissiós zónába helyezi. Pillantás a kezelőszervekre és az irányító berendezésekre.
folyosóban való haladáskor a vezetősint érzékelő görgők a targonca kormányművét lezárják, így a targonca megvezetve nagyobb haladási sebességet érhet el. Be- és kitároláskor a kezelő a kezelőpultot magához hajthatja, illetve magától eltolhatja. A rakomány a megfelelő magasságba emelhető, és szükség esetén a kezelési szintnek megfelelően süllyeszthető is. Ez a berendezés közvetlen kapcsolatot biztosít a magas és az ütemraktár, valamint a szerelde között. A különböző magasságban kitárolt egységrakományokat az indukciós targonca átveszi, és a program szerinti következő munkahelyre szállítja. Két önálló hajtással rendelkező teleszkóp asztallal felszerelt targonca a program optimalizálás szerint egyszerre képes a készterméket elszállítani, illetve ezzel egy időben a megmunkálandó munkadarabokat a gépekhez szállítani. A teleszkóp asztalok, illetve az átadó berendezések működését fotocellák irányítják. A beállás pontosságát fotocellák és optoérzékelők biztosítják. A feladat elvégzésével a targonca a magas raktár feladóhelyéig háttal halad a folyosóban. A szerelő munkahelyek kiszolgálását a vezető nélküli targoncák végzik. Az indumat a rakomány befoglaló méreteit ellenőrző berendezéstől az állványsor elején található feladóhelyig halad. A keskeny raktári folyosók miatt a rakományfelvétel keresztirányú. A feladóhely villazsebébe benyúló teleszkópvilla segítségével a rakomány pontosan kezelhető, és egyben a főútvonal is szabad a targonca forgalom számára. A jármű a feladó helyet elhagyja. A jármű a lehető legkisebb helyen képes megfordulni. A biztonság érdekében az automata magas raktár be van zárva.
A magas raktárba való haladáskor az indumat targonca jelzésére az ajtó kinyílik, és a szállítmány a magas raktárba kerül. A magas raktári targonca a számítógéptől kapott utasítás alapján a vezető nélküli targoncától átveszi a rakományt. A vezető nélküli targoncára szerelt reflektorok a targonca milliméter pontosságú beállását teszik lehetővé. A teleszkópvillák a rakományt felveszik és a teherkosárba emelik. A bevezető görgők a rakomány központosított felvételét biztosítják. A teherkosárra szerelt fénysorompók megakadályozzák, hogy a rakomány a kosár befoglaló méretein túllógjanak. A targonca a következő megadott címet keresi fel, és haladás közben egyben emeli is a rakományt a megfelelő állványszint magasságra. Az elfordítható emelőszerkezet a jobb helykihasználás érdekében úgynevezett szabad emeléssel is rendelkezik. A targonca a rakományt elhelyezi. A folyosóban a targonca haladási sebessége a felkeresendő tárolóhely függvényében automatikusan változik. A targonca megfordul. Az állványfolyosók közötti átállás kevés helyet igényel. A targonca áramszedője a folyosó elején automatikusan kapcsolódik a folyosóban elhelyezett áramvezető sínekhez. Így a targonca a folyosóban nem használja saját energiaforrását. Az állvány kiszolgáló targonca az állványból kiveszi a rakományt, az átadó helyre szállítja, ahonnan az indumat targonca a rakományt a szerelőcsarnokba továbbítja. Vezető nélküli anyagmozgatási rendszer és automata vezérlésű állványkiszolgáló gépek megbízható gyártója a Wagner cég.